Sziasztok, és üdv ismét az Angol Nebuló nevű csatornámon. Ez az angol alapok 8. része, még mindig teljesen kezdőknek. Ebben a részben a képleírást, valamint a folyamatos jelenidőt fogjuk átnézni, kicsit részletesebben a képleírást, és megismerkedtek a folyamatos jelenidőnek a felépítésével, használatával. De először nézzük meg a 7. résznek a házi feladatát, amely egy képleírás volt, ez a Picture Description. Ugye itt már az előző részben jeleztem nektek, hogy itt lehetséges válaszok vannak, sok megoldást el tudunk fogadni, úgyhogy itt csak az én megoldásaimat fogjátok látni. És itt láttok egy lehet, hogy ismeretlen kifejezést, ez a possible answers, azaz lehetséges válaszok, lehetséges megoldások. Tehát nézzük is ezeket a mondatokat. There is a cat on the tree. Van egy macska a fán. There are 4 mushrooms in front of the tree. Van 4 gomba a fa előtt. There are 3 frogs next to the dog. Van 3 béka a kutya mellett. There is a boy behind the bush. Van egy fiú a bokor mögött. Nézzük néhány kifejezést, amellyel még tudjátok színesíteni a kép leírásotokat, hiszen nem csak a there is, there are kifejezésekkel lehet kezdeni egy-egy mondatot, hanem itt az alábbiakban felsoroltakkal is. Ugye ezek különböző kifejezések, vagyis angolul phrases nevet viselik. Például I can see. Én látok. I can see a dog next to 3 frogs. Én látok egy kutyát a 3 béka mellett. Vagy in the picture, vagy in the photo, there is, vagy there are. Például in the picture there is a tree. A képen van egy fa. Vagy például használhatjátok az on the left vagy on the right kifejezéseket is. Ugye az on the left a bal oldalon, ugye itt a képnek a bal oldalára gondolunk, az on the right pedig a jobb oldalon, ugye itt a képnek a jobb oldaláról kell ezután beszélnünk. Vagy használhatjátok az előző részben tanult kifejezéseket is, ugye itt például in front of something, vagy behind something, ugye valami előtt, vagy valami mögött, és ezután tehetitek például a there is, there are kifejezéseket. Tehát behind the dog, there is a bush. A kutya mögött van egy bokor, stb. A képleíráshoz nagyon szorosan kapcsolódik, és szerintem így meg is fogjátok érteni, hogy miért ezt a 2 dolgot tettem össze ebben a videóban. Az pedig a folyamatos jelenidő lesz, vagy a present continuous, vagy present progressive-ként is ismerhetjük. Ugye ez egy idő, mint például az egyik videónkban tanultuk az egyszerű jelenidőt, ez annak lényegében a párja, ez a folyamatos jelenidő. Ezt mikor is kell használnunk? Sok esetben használhatjuk jövőidő kifejezésére, szokásoktól eltérő cselekvések kifejezésére, de képleíráskor is ezt az igeidőt alkalmazzuk. Itt akkor használjuk, amikor a jelenben éppen történik valami, tehát ugye éppen ebben a pillanatban én most beszélek, akkor ezt is egy folyamatos jelenidős alakba kellene használnom, ezzel kellene mondatot alkotnom. Különböző időhatározók segítenek majd minket a jövőben, hogy felismerjük ezt az időt, például a now, vagyis most, at the moment, ez is ebben a pillanatban, at present, ez is ebben a pillanatban, most, jelenleg. Ugye ezek mind-mind szinonimek, úgyhogy talán könnyű is lesz megjegyezni őket. És hogyan épül fel egy ilyen present continuous? Kijelentő módban mindenképpen a személyes név más, vagy az alannyal kell kezdenünk. Ugye itt I, you, he, she, de például kezdhetünk egy névvel, például Barbara, vagy the dog, stb. Ezután pedig a to be létige megfelelően ragozott alakját kell használnunk. Ugye ezt egy eddigi videóban már tanultuk, hogy a to be létigét hogyan is kell megfelelően ragozni, de ugye ebből lesz az am, az is vagy az are, attól függően, hogy milyen személyhez használjuk. Ugye az I esetén I am lesz, a he, she, it esetén is lesz, tehát he is, she is, a többi esetben pedig az are-t használjuk, például you are, they are.
Ezután az ige ing alakját használjuk, mondhatjuk úgy is, hogy ez az ige inges alakja, és csak hogy egy volt tanáromat idézem, mondhatnám azt is, hogy ráadjuk az inget az igére. Ugye ez úgy néz ki például, hogy a work ige esetén working, vagy a live ige esetén a living például. És itt látunk egy példamondatot is, I am working now. Én dolgozok most. A kijelentés után nézzük meg, hogy hogyan képezünk kérdéseket, azaz how to form questions. Ebben az esetben nem az alannyal kezdjük a mondatunkat, hanem magával a to be létigével. Ugye itt a példamondatban látjuk, hogy az are kifejezést használjuk a mondatunk elején. Ezután kerül a személyes névmás, vagy maga az alany. Itt ebben az esetben én a you-t használtam, de alapvetően bekerülhet ide egy név, vagy például egy állat is, majd pedig a harmadik helyen az ige inges vagy ing alakja áll. Ebben az esetben a teljes mondatunk úgy hangzik, are you studying? Te tanulsz? És nézzük meg, hogy hogyan formálunk negatív mondatokat. Itt a személyes névmás vagy az alany kerül legelőre, majd pedig a to be létige megfelelően ragozott alakja. Ugye itt I am, és a not szócskát használjuk utána, hogy a tagadást ezt ki tudjuk fejezni, I am not, majd pedig az ige inges alakját fogjuk ismét használni, I am not sleeping, én nem alszok. És mindenképpen nézzünk még meg pár példamondatot, hogy nektek is világosabbá váljon, hogy hogyan használjuk ezt a present continuous-t. Például I am sitting, én ülök. Ugye az én am, a vagyok, ugye to be létigének a megfelelően ragozott alakja, majd pedig a sit igének az inges vagy ing alakját használjuk. Ugye itt látjuk, hogy a sit az alapvetően egy t-vel íródik, de miután kapott egy ing ragot, megduplázódott, megkettőződött a t. Ez nagyon sok esetben, amikor egy szótagú szóról beszélünk, például itt a sit esetében is, akkor egy dupla megduplázódik a t. Következő mondatunk, you are watching my video, te nézed a videómat. Ugye itt is mivel kijelentést használunk, ezért az alannyal kezdünk, amely a you lesz, majd pedig a to be létige megfelelően ragadott alakja, amely a you esetén az an, és a watch, mint nézni, ige egy ing ragot kapott, és utána pedig tettünk egy tárgyat is, a my video lesz az, amit te nézel. És nézzünk egy kérdést is. Is she watching TV? Ő tévét néz? Ugye itt látjuk, hogy az is és a she a kijelentő mondathoz képest felcserélődött, és ugye a kérdő hangsúlyt is használunk ebben a mondatban. Az utolsó pedig they are not sleeping, ők nem alszanak. Ugye itt a not szócskát betettük a they és az ige inges alakja közé, ami a sleeping lesz, és így egy tagadó mondatot alkottunk. Talán itt szeretném megjegyezni, hogy az art és a notot össze is vonhatjuk, ebben az esetben they aren't sleeping lesz. Ezt megtehetjük akár az is esetén is, például she isn't watching TV, hogyha az előző kérdésből egy tagadást akarnánk használni. A sok-sok példa után pedig nézzünk egy gyakorlást is ebben az ige-időben. Ezen a dián láttok 4 darab mondatot, amit szeretném, hogyha megpróbálnátok lefordítani, átfordítani angolra. Ehhez segítségetekre van egy dictionary, azaz egy szótár, amelyben különböző igéket tettem át nektek angolba, valamint a víz szót, ami a water lesz. Ezt felhasználva kérlek állítsátok meg a videót, és próbáljátok meg megalkotni a mondatokat. Most pedig nézzük meg az előző mondatoknak a megoldásait. Ugye, ahogy láttuk az előzőben, az első mondatunk a te állsz, azaz you are standing.
A második mondatunk, ők vizet isznak? Tehát egy kérdés, ugye figyeljünk arra, hogy az are és a they felcserélődik a kijelentő mondathoz képest, és azt fogjuk megkapni, hogy are they drinking water? Ők isznak vizet? Ők vizet isznak? Következő mondatunk, mi nem futunk. Ez abból úgy fog hangzani, hogy we are not running, vagy az előzőekben már ugye elmagyaráztam, hogy össze is vonhatjuk az are-t és a not-ot, ebben az esetben we aren't running lesz. Talán itt aki egy kicsit szemfülesebb volt, észrevette, hogy itt a run esetén ugyanaz történt, mint a sit esetén. Ugye ez azt jelenti, hogy megduplázódott a más hangzó egy olyan szóban, amely csak egy szótagból áll. Az utolsó mondatunk pedig az ő, mint fiú, melletted ül. He is sitting next to you. Remélem, hogy ezek a mondatok, a gyakorlás és a példamondatok segítettek titeket abban, hogy megértsétek a present continuous, vagy a folyamatos jelenidőt. Most pedig egy kisebb házi feladatra hívlak titeket, ami szintén egy képleírás lenne, vagyis picture description. Itt megkérnélek titeket arra, hogy nézzétek meg jól alaposan a képet, és írjátok le azt, hogy mi az, amit a gyerekek csinálnak. Szóval első lépésként, what can you see in the picture? Mi az, amit látsz a képen? Itt akár felsorolhatod, hogy látsz egy fát, látsz játékokat, látsz gyerekeket. A második kérdés pedig, what are the children doing? Mi az, amit a gyerekek csinálnak? Itt pedig már beleírhatjuk a most tanult kifejezést, vagy a most tanult igeidőt is. Például, the children are running, vagyis a gyerekek futnak. Úgyhogy sok sikert kívánok nektek itt a mondatoknak a megalkotásához. Itt is nem csak egy lehetséges megoldás van, hanem akár több megoldás is lehetséges, ez attól függ, hogy éppen melyik gyerekekre fókuszáltok. Ha bármilyen kérdésetek lenne az igeidő kapcsán, akkor nyugodtan írjatok kommentben, vagy pedig e-mailben is szívesen válaszolok a kérdéseitekre, és nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket, és találkozunk egy következő videóban. Sziasztok!